Hol vagy most, Mazsi? Kérlek szépen, Szöul legnagyobb repülőterén, az Incheonon. És mit csinálsz itt? Hát természetesen repülni fogok. És hová? Hát Japánba. Egyébként sokan kérdezitek tőlünk, hogy éppen hol vagyunk és hová utazunk, és én mindenkinek azt mondtam, hogy Dél-Koreába tartunk, ami végül is igazi is, mert Jeju szigetén töltöttünk néhány napot, de aztán egy olyan visszautasíthatatlan repülőjegy ajánlatot találtam az interneten Japánba, amit muszáj volt megragadnunk. Úgyhogy az lett a terv, hogy Jeju szigetéről már Japánba repülünk egy hétre, pontosabban Oszaka városába, és onnan fogunk visszarepülni majd Szöulba, és akkor lesz még néhány napunk felfedezni Szöult. Megnézzük Japánt egy hét alatt, amennyit csak tudunk, beleszakolunk. Ahová én nagyon szeretnék eljutni, az Kyoto, illetve Hiroshima. Úgyhogy még ezek vannak tervben. Na, lássuk meg, hogy összejön-e. Most gyorsan megyünk, még természetesen eszünk valamit, és akkor utána pedig a Jeju Airrel repülünk is tovább Japánba. Üdv Japánból! Üdv Oszakából! Mielőtt fejest ugranánk Oszaka sűrűjébe, jöjjön a szokásos, ismerd meg az országot rovatunk. Tudom, rengetegen jártatok már Japánba, illetve rengeteg YouTube videó is található fent az országról. Ez nem egy akadémiai székfoglaló lesz, hanem igazából segít kontextusba helyezni, hogy mit is érdemes tudni Japánról. Szóval nézzük az alapokat, ami nélkül nehéz lenne megérteni a mai Japánt. De hogy hol is fekszik Japán? Ez egy hatalmas szigetország Kelet-Ázsia partjainál, amely több mint 6800 szigetből áll. Japánnak nincs szárazföldi szomszédja, keletről a Csendes-óceán, nyugatról pedig a Japán-tenger határolja, amely elválasztja Oroszországtól, Kórától és Kínától. Az ország területének 70%-a hegyvidék, itt található a híres, szentként tisztelt Fuji-hegy is. Japán zászlajának hivatalos neve a Nisoki, de a köznyelben leginkább Hinomaruként emlegetik, ami azt jelenti a nap korongja. Fehér háttér a japán nép tisztaságát és integritását, míg a közepén látható vörös kör a napot jelképezi. Ez nem véletlen, hiszen Japánt gyakran nevezik a felkelő nap országának. A főváros Tokió nem csupán egy metropolisz, hanem a világ legnépesebb városi területe, a teljes agglomerációban több mint 37 millió ember él. Ez csak nem négyszerese Magyarország teljes lakosságának. Annak ellenére, hogy mekkora a tömeg, a város híres a hihetetlen szervezettségéről, a tisztaságáról és a másodpercre pontos tömegközlekedéséről. Japánban az írás elképesztően komplex, egyszerre 3 különböző rendszert használnak. A kanji a kínai írásjelekre hasonlít, a hiragina a japán szavak leírására, és a katakana az idegen eredetű szavakhoz hasonlít. Ez a világ egyik legnehezebben tanulható, de egyben a leglátványosabb írásmódja. A japán fizető eszköz a yen. Érdekesség, hogy a japán en szó eredetileg kerek tárgyat jelentett, hasonlóan a koreai wonhoz. A japán érmék között találunk olyat is, az 5 és 50 jenest, amelynek a közepe lyukas, ami szerencsét és a fejlődést szimbolizálja. 1 yen 2 forintba kerül. Japánban a vallás nem zárja ki egymást, a lakosság többsége egyszerre gyakorolja a sintoizmust, a japán ősi természetközpontú vallást és a buddhizmust is. Gyakori mondás, hogy a japánok a sintó hittel születnek és buddhista rítus szerint távoznak. A kereszténység itt ritkább, a lakosság alig 1-2%-át teszi ki.
Japán a második világháború utáni romokból építette újjá magát, és vált a világ egyik vezető gazdasági hatalmává. Olyan márkák hódították meg innen a világot, mint a Sony, a Nintendo, a Toyota vagy a Honda. Ők a robotika és a precíziós gyártás abszolút úttörői. Ahogy Korea K-poppal, úgy Japán az animékkel és a mangákkal hódította meg a világot. A Studio Ghibli filmjétől kezdve a Pokémonon át a Narutoig Japán popkultúra mindenhol ott van. Emellett Japán a videójáték ipar fellegvára is, gondoljunk csak a Super Mario-ra vagy a PlayStation-re. Japán legnagyobb kontrasztja, hogy a legmodernebb felhőkarcolók és a robotizált kávézók szomszédságában több száz éves csendes buddhista templomokat és gésákat találunk. Ez az az ország, ahol a leggyorsabb Super Express, a Shinkansen száguld el az ősi pagodák mellett. A japán konyha alapköve a világhírű sushi, a nyers hal és az ecetes rizs művészete. De ha igazi luxusra vágyunk, ott a wagyu, a világ egyik legnemesebb marhahúsa, amely híres a márványozottságáról és arról, hogy szinte elolvad az ember szájában. A kultúra másik ikonikus pillére a sumo, japán nemzeti sportja, amely több mint 1500 éves múltra tekint vissza. Ez nem csak egy küzdősport, hanem egy rituálékkal teli szertartás is. Emellett Japán szülőhazája karaténak és a bushidónak, a szamurájok erkölcsi kódexének is, amely a mai napig meghatározza a japán emberek fegyelmezettségét. Remélem sikerült közelebb hozni Japánt, most pedig vissza az oszakai éjszakába, vágjunk is bele. 3:10 van, jelentjük épségben megérkeztünk. Kíváncsi leszek, hogy mit tartogat ez a város számunkra. Mind izgi volt, mert reggel 6-kor keltünk, 7 óta vagyunk úton, még ugye Jejuról. Igen. Megjártuk Szöult, aztán pedig most megérkeztünk Oszakába. És egyből jött a riasztás a telóra, hogy cunami veszély van. Az oroszoknál volt egy földrengés, és észak, és az észak-kelet Japánra riasztást adtak ki, teljesen egészen Oszakáig is. Itt már annyira nem vészes, azt írta a Google, de 1 méteres vonalpartszakaszon számítani lehet a cunamira. Remélem, hogy minden nap lesz. Szerintem nem lesz gond. Most gyorsan keresünk valami vacsit, ahol még nyitva van, és holnap folytatjuk Oszaka felfedezését. Egy nagyon király csütörtöki napon vagyunk ma itt Oszakában, 42 fok a hőmérséklet és 72%-os páratartalom. De nem vészes a pára, úgyhogy én csak a száraz meleget érzem, nyár van, Oszaka eddig fantasztikus. Most eljöttünk szokásunkhoz híven egy sétáló várostúrára, ami 2,5 órás lesz. A guide-unk nagyon jól tud angolul. So I was living in Tokyo when I was young. But since high school, I went to the US to study for 3 years. And after high school, I decided to come to Osaka for uni. Várjuk ki a végét. De hallottad? Hallottam, jól tudod. Megőrültem, úgyhogy szerintem ez nagyon-nagyon jó lesz. Hát reméljük, hogy minél több mindent hallunk Oszakáról. Mennünk el! A délelőtti túránknak a neve Flagship a Free Walking Tour Osaka, és az első helyszínünk pedig Amerikamura volt, ami tulajdonképpen Osaka válasza Harajujára. A legfiatalosabb, leginkább bohó negyed a városban, mindenhol street art és elképesztő vintage boltok. Ha megpihennétek, Tringle Park tökéletes hely, így gyűlnek össze a helyi arcok és az utcai előadók, kiváló hely arra megismerni Japánnak a popkultúráját. Aztán irány a város lüktető szíve a Dotonbori. Ez a gasztronómia és a szórakozás központja. Ha a takoyakit vagy okonomiyakit szeretnétek kóstolni, ennél jobb helyet nem találtok. És persze itt van a híres Glico Running Man is. Tudtátok, hogy a már 1935 óta fut itt a háztetők felett? Eredetileg egy édesség reklám volt, a futó figura az energiát jelképezi, amit a Glico cukorkái adnak neki. És hát persze, ha szereted a pokit, azaz a csokiba mártott sósropit, azt is nekik köszönhetjük. Korábbi videóinkban is említettük már, tényleg olyan, mintha egy isteni gondoskodás kísérni az utunkat. Az utazásaink során eddig minden nagyobb bajt elkerültünk, akárcsak a Halong Bay katasztrófát említeném, vagy az indonéziai hajóbaleseteket, vagy a lomboki árvizet,
esetleg a hongkongi tűzvészt, így volt ez Japánban is. Bár a felvételeken minden nyugodtnak tűnik, alig egy hónappal a látogatásunk után, augusztus 18-án hatalmas tűz rázta meg Oszakát. Úgy látszik, profik vagyunk az időzítésben, mindig sikerül pont kicentizni ezeket az eseményeket, és még a katasztrófa előtt tovább állni. Pár lépésre a tömegtől viszont egy teljesen más világba csöppenünk. Ez a Hozenji templom egy apró 17. századi sziget a modern káoszban. A legkülönlegesebb látnivaló itt a mohával teljesen benőtt szobor. A helyek úgy tartják, ha vizet locsolsz rá, szerencséd lesz. Így tett a mi túravezetőnk is. Éhesen ne gyere a Kuromon piacra, mert mindent meg akarsz majd enni. Ezt hívják Oszaka konyhájának, több mint 100 éves múltja van, és legalább 200 stand kínálja a friss tengeri herkentyűket, vagy a méregdrága vagyút. Protip, ha minőségi kézzel készült evőpálcikát keresel szuvenírnek, itt érdemes szétnézned. Na, hogy tetszik a túra? Különleges. Az mit jelent? Hát az, hogy egyébként egy csomó mindent megtudunk Japánnak, főleg Oszakának a történelméről, a városnak a történelméről. Ezért mindenképpen megérte szerintem eljönni. Viszont nagyon meleg van, ez egy picit lefele húzza ezt az egészet, de király. Egyébként nagyon jó helyeken járunk. Történelmi Oszaka területén. Igen, és most egy shopping streeten járunk, ahol konyhai dolgokat lehet venni, és itt tele van minden bolt pálcikákkal, ugye nekik ez az evőeszközük, és annyira szépek, hogy muszáj itt vennünk egy párat. Na, valamit nézzünk haza. They say, I'm sorry in Japan. Sumimasen? Yes. Sumimasen. Túra végén kaptunk egy kis betekintést, hogy miért fontos a meghajlás a japán kultúrában. A japán meghajlás, azaz az oigi, a tiszteletadás vizuális jele, ahol a dőlészők határozza meg a mondandót súlyát. Egy 15 fokos biccentés csupán egy baráti üdvözlés, a 30 fokos dőlés már a hivatalos üzleti tisztelet jele, míg a 45 fok feletti mély meghajlás a legmélyebb hálát vagy a súlyos bocsánatkérést is szimbolizálja. You have to learn all of them because you need to apologize to your clients. So that's why in Japan we always have a back team. Next one. No. The next one. How do we say thank you in Japan? Yeah, arigato. Arigato. Yeah, so this is the standard thank you. You can use it everywhere in Japan. But here in Osaka, they have their own unique thank you. So in Osaka, people say Okini. okini. So this is Véget ért a túránk, a sétatúra, 2,5 óra, 3 óra után, most hazafelé tartunk már a metróban, és olyan jó, hogy lenni, mert itt fűsölő. Igen. Egyébként szerintem nagyon sok hasznos infót hallottunk Oszakáról. Én például nem tudtam, hogy főváros volt korábban, meg sok egyéb dolgot sem, ami elhangzott. De szerintem ezeket majd így elmeséljük így külön-külön videókban. Hasznos volt mindenképpen, ahogy ezt korábban is itt az ázsiai utazásunk során meséltük, meg említettük már, hogy mindenképpen ajánljuk ezeket a
gyalogtúrákat, hogy egy kicsit részletesebben megismerjétek, vagy megismerjük a város, vagy magának az országnak a történetét, történelmét, kultúráját, szokásait. Igen, és nagyon jó volt szerintem az idegenvezető, akinek kiderült, hogy az anyukája kínai, az apukája pedig spanyol, de Tokióban élnek, és ő pedig csak a kaja miatt költözött Oszakába, és itt végezte az egyetemet, és azóta is itt ragadt. Na és ennek az embernek, neki van egy éjszakai túrája is, amikor pedig Tokión, amikor pedig Oszakának hát úgymond a sötét oldalát, vagy hát inkább az igazi oldalát mutatja meg, ami a szegénységről szól, a való világról, a való életről, úgyhogy ezt még meglátjuk, hogy el tudunk-e menni. Engem érdekel, szóval szerintem menjünk el. Igen, jó hangzik. Megyünk pihenünk egy picit. Egy újabb napra ébredtünk, ami már le is ment. Igen. Hiszen délután 6 óra van, sőt már fél 7 igazából, és ma eljöttünk ismét egy túrára, egy gyalogtúrára, ahol Oszakának az éjszakai életét fogjuk megtekinteni. És az első megállónk ez a Shinsekai, hogyha jól mondom, az Oszakának a régi városnegyede, és Riko, az idegenvezetőnk azt mondta, hogy olyan negyedekbe is el fogunk menni, ami Oszakának a sötét oldalát mutatja be, és picit talán veszélyesek is lehetnek, hogyha egyedül megyünk, vagy hogyha nem tudjuk, hogy hol megyünk. Úgyhogy kíváncsian várjuk, hogy ne csak a fantasztikus turista helyeket lássuk, hanem az igazi Oszakát is. Vessük bele magunkat a sötét oldal rejtelmeibe. Az éjszakai túránknak a neve, hogyha esetleg megkeresnéd a Get Your Guide-on, az Osaka Free Night Walking Tour. Mielőtt fejest ugranánk az oszakai éjszakába, érdemes egy pár szót említeni Japánnak a gazdaságáról, amiről az idegenvezető srácunk nem szívesen beszélt a kamera előtt. Japán ugyanis egy elképesztő demográfiai versenyt fut az idővel. A társadalom rohamtempóban öregszik, a népesség fogy, így egyre kevesebb munkás kéznek kell kitermelnie egyre több idős ember eltartását. Bár az államadósságuk a világon az egyik legmagasabb, a GDP-jük több mint 250%-a, a rendszer mégis stabil, mivel ez a tartozás nagyrészt belföldi kézben van. Viszont a csillogás mögött ott a szegénység is, aminek itt óriási a stigmája. Sokan inkább elrejtődnek a világ elől, mert nem akarnak terhére lenni családjuknak, őket hívják a láthatatlan embereknek. Oszaka Nishinari negyede pontosan az a hely, ahol ezek a sorsok találkoznak. Ez a gyűjtőpontja azoknak a napszámosoknak és idős munkásoknak, akik kiestek a szociális védőhálóból. Itt találhatóak a város legolcsóbb szállásai, az úgynevezett doják, ahol egy szoba alig nagyobb egy ágynál. Bár Japán visszacsúszott a világ ranglista 4. helyére, ahol rangsorolják az országokat a gazdaságuk szerint, továbbra is megkerülhetetlen szereplő. A kérdés már csak az, hogy ezzel a társadalmi teherrel meddig maradhat ez így. Most pedig jöjjön a Shinsekai, ami magyarul annyit tesz, új világ. Eredetileg modern szórakoztató negyednek szánták 1912-ben, a déli részét Párizs, míg az északi részét pedig a Coney Island ihlette. Bár a régi fénye megkopott, pont ettől retro, a közepén pedig ott magasodik az ikonikus rádiótorony. Oszaka nem csak a csillogásról szól. Nishinari a város egyik legszegényebb negyede, ahol egy egészen más, nyersebb arcát láthatjuk a japán társadalomnak. Itt található a Tobita Shinichi is, történelmi vöröslámpás negyed. Ez egy nagyon zárt és szigorúan szabályozott világ. A nyalókát is azért kaptuk, mert ez egy szimbóluma annak, hogy te nem kívánsz igénybe venni szolgáltatást. Az utolsó program volt a mai napban, hogy végig sétáljuk a Tsuntenkaku Honodori bevásárló utcán. Ez a sétány egyenesen a torony lábához vezet. Ez nem egy tipikus turista csapda, itt még érezni a valódi hétköznapi oszakai életet. Este, amikor kigyúlnak a fények, elképesztő hangulata van. Reméljük, nektek is átjött Oszaka egyedülálló lüktetése. Egy biztos, ez a város legjobb hely arra, hogy az ember egyszerre szippantsa magába Japán történelmét, modern kultúrát és azt a zseniális gasztronómiát, amiért mindenki ide vágyik. Mi most megyünk pihenni, mert lejártuk a lábunkat, és holnap egy egészen különleges helyszín vár még ránk. A jó hír az, hogy nincs jó hír. Délután az a terv, hogy megnézzük az oszakai várkastélyt,
ami nagyon híres és ilyen top látnivaló itt Oszakában, illetve próbálunk majd felkutatni egy magyar port, mert már vadásztuk eddig, de nem sikerült. És erről majd még később mesélünk. Igen. Tervben van még egy-két ilyen technikai dolog, aminek semmi értelme, így ezt úgy is kivágom. Na jó, menjünk, nézzük meg. Oszakában egy elég különleges küldetésbe is belefogtunk, borvadászatra indultunk. Van egy nagyon kedves barátunk, Nusi, aki Magyarországon, a Festői Vámosatya és Barabás környékén különleges naturborokat készít. A különlegesség a történetnek, hogy Nusi Japánba is exportál borokat, és tudtuk azt, hogy itt Oszakában is fellehetünk belőle egy pár palackkal. Kaptunk is tőle néhány tippet és címet, hogy merre érdemes keresgélnünk a városban. Bejártunk vagy 3-4 helyet is, izgatottan néztük át a kínálatot, de sajnos ilyen a mi formánk, sehol nem jártunk sikerrel, vagy épp elfogyott, vagy még meg sem érkezett a szállítmány. Szóval nagy oszakai nusibor kóstolás most elmaradt, de legalább volt egy jó indokunk arra, hogy az eldugottabb kis párokba is benézzünk. Bejutni nem jutottunk be, mert elég későn értünk már ide, és akkor a sor, hogy mire bejutnánk, addigra bezár. Szóval így csak körbenéztük meg a várkastélyt. És ez egyébként Oszakának az egyik leghíresebb látványossága jelenleg. Toyotomi Hideyoshi építette 1583-ban. Hát a sors az elég hánytatott volt. Háború, ostromok, tűzvész, rengeteg minden lebombázták a második világháborúban, szóval elég hánytatott sorsa van, viszont gyönyörű. Ez egy mesterséges dombra épült, és körülött egy mesterséges várárokkal, amiben régebben víz volt, most egy-két helyen van már csak benne víz. Hát sajnos nem jutottunk be, de szerintem legközelebb, ha jövünk erre, akkor mindenképpen megyünk. És hatalmas épületről van szó, és egyébként pont ezt beszéltük Bazsival, hogy mennyire jó példája ez a hely a mai Oszakának, hogy fér meg egymás mellett a történelem, amit ugye mögöttünk láttunk, és ugye egy picit elfordulunk, akkor pedig a modern Oszaka a nagyon sok felhőkarcolóval, és az egész város ilyen, és nagyon jó hangulata van, és egy jó példa tényleg arra, hogy a történelem és a modern város hogyan él együtt. Tehát a várkastély ez egy nagyon királyhely, hogyha Oszakában jártok, akkor mindenképp nézzétek meg. Már hogyha tényleg Oszakába jöttök. Ha nem, akkor meg csak ennyi. Az eszembe jutott még, itt a nagy séta közben, hogy ezt a várárkot, itt, ami most éppen ebben víz van, rengeteg hadúr nem tudott rajta átkelni, és voltak, akik elrendelték, hogy temessék be a várárkot. És betemettünk? Volt, aki betemette, de így se sikerült neki elfoglalni a várat szóval, vagy a kastélyt. Szóval ezek a japánok, ezek szívósak voltak. Meg ügyesek, tehát olyan gyönyörű építményeket hoztak létre. Beszéltük is Bernivel valamelyik nap, hogy ugye akár csak Tajvanon is, amikor jártunk, hogy rengeteg épületre, ami úgy néz ki, mintha Európában járnánk. Igen. Mindre azt mondták, azt mondta a helyi idegenvezető, hogy amúgy azt a japánok építették. És hogyha európai épületet látunk Tajvanon, azt tudjuk, hogy a japánok építették.
Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, és reméljük, sikerült egy kicsit közelebb hozni Oszaka különleges világát. Igaz, még csak 3 napja vagyunk itt, de már nagyon tetszik ez az ország. Berninek már most is az abszolút kedvence lett ez a város. Ha tetszett a mai kaland, tudjátok, iratkozzatok fel a csatornánkra, vagy dobjatok egy lájkot, és írjátok meg a véleményeteket kommentben. Kérdésetek van, tegyétek fel bátran, hát ha tudunk adni pár hasznos tippet a saját utatokhoz. Kövessetek minket Instán, TikTokon, és keressétek az új Facebook oldalunkat is, ahol még több háttér információt osztunk meg. Köszi a figyelmet, találkozunk a következő videóban. Hello Expo!